mint az alma, alma, A, mint az ásó, ásó, B, mint a birka, birka, C, mint egy cica, C, mint a csillag, csillag, D, mint a dió, dió, E, mint az elefánt, elefánt, É, mint egy érem. Mindenki tudja, mindenki ismeri, hogy kell kimondani, hogy kell kiejteni. Mindenki tudja, mégis megkérdezi, hogy van az ABC. F, mint a fog, rém, fog, rém, G, mint a gólya, gólya, G, mint a gyertya, gyertya, H, mint hóember, I, mint az izzó, izzó, I, mint az író, író, J, mint a jeges medve, K, az koala. Mindenki tudja, mindenki ismeri, hogy kell kimondani, hogy kell kiejteni.